eltűnt a szürke. Ó, ez borzasztó. És ti nem csináltok semmit? Meg kéne keresni. Gyerünk! Lássam, ki jön velem? Fogalmam sincs, hol lehet. És te? Onnan tudnám, hol lehet. Senki se jön velem. Hogy lehet ez, Máté apó? Mindannyian félünk, kicsikém. Itt az istállóban még csak beszélni se nagyon merünk erről a harangszóról. Hát még az eltűnésekről. Ezen a palotán átok ül. Látod, Iko? Mondtam neked, senki se tudja, ki harangoz, és az se, hogy hol. A legjobb, ha nem is törődsz vele, és elfeledkezel az egészről. Elfelejteni? Szegény szürke. Mifelénk az ilyen soha nem történhetne meg. Ott senki nem feledkezik meg egy barátról, és az életét is kockára tenni, hogy segítsen a másikon. Szervusz! Te megijesztettél. Én nem akartalak megijeszteni. Bocsáss meg, csodaszép. Azt mondtad, csodaszép? Honnan tudod a nevemet? Én nem tudtam a nevedet. Azért mondtam, hogy csodaszép, mert... Mert annak láttál. Mindenki annak szólít. Különben az is a nevem. Tényleg? Tényleg. Csodaszép vagyok. A király lovának a lánya. Hát te? Ki vagy? Iko vagyok. Örülök, hogy megismertelek. Ó, Iko, mit csinálsz? Tessék, neked szedtem. Iko, ezek a virágok a király kertjéből valók. Senki se nyúlhat hozzájuk. Ha a fekete herceg megtudja, borzasztó dühös lesz, még meg is ölethet. A fekete herceg? Hát te is félsz a fekete hercegtől, csodaszép. De miért?
velem nem is bánt rosszul. Azt mondta, én is jó leszek még valamire. Remélem, hogy rám esik a választása, és engem fognak kinevelni a király lovának. Elég, Iko, butaság. Azt se tudod, mit beszélsz. Hallgass meg, csodaszép. A fekete herceg tényleg azt mondta... Egy szót se többet. Kérlek, hallgass. Csodaszép! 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 Hova bújhatott el? Csodaszép! Kérlek, gyere elő! Te? Megint te? Igen, én vagyok, uram. Mit keresel itt? Megtudhatnám, ki adott neked engedélyt, hogy csak úgy besétálj felséges királyrunk lakosztályába? Beszélj! Válaszolj! Én csak, csodaszép elszaladt, beszaladt ide, és én... Aha, értem! Csodaszép után szaladtál. Szóval te egy közönséges vadló. Arra vetemettél, hogy a palota legelőkelőbb csikójára vesd a pillantásodat. Hogyan? Csodaszép olyan előkelő? Hát persze, hiszen az apja Arnoldo. Ő felsége a király fehér paripája. Senki se barátkozhat vele, kivéve azt, akit én kiválasztok, hogy egy napon majd ő legyen a királylova. Te pedig csak úgy... Én se kívánok mást, uram, ezért jöttem a palotába. Jól meggondoltad, amit mondtál? Természetesen, uram. Kész vagyok alávetni magam a legkeményebb próbáknak. Tudom, hogy nagyon sokat kell tanulnom, de én megteszek mindent, amit mondanak. Nem fogok panaszkodni. Jól van, Iko, jól van, sikerült meggyőznöd. Sziklanyűve! Sziklanyűve! Parancsára, uram! Mondd meg a semmire kelő langalétának, hogy Iko mától fogva nem a kiöregedett lovak istálójában lakik. A mai naptól a palota főistálójában lesz a szállása, és mi magunk gondoskodunk arról, hogy megfelelő nevelést kapjon. Megértetted? Igenis. Azt kérdeztem, megértetted? Megértettem, uram. Petrezselyen, bemutatom a király leendő paripáját. A mi feladatunk az, hogy kellően felkészítsük. Szóval nekünk kell felkészítenünk téged?